Ja, akkor szeretettel köszöntelek benneteket ismét. Sziasztok! Most azt a feladatot, vagy azt a nemes vállalást tettem, hogy ezen a rendezvényen az arcolvasásról fogok nektek beszélni. Sok oldalamról ismertek már, az egészségügyről, a biologikáról, a médiaszövetkezet, tehát most van néhány dolog, amit már itt tudtok rólam. Most az a rész következik, amiről még eddig nem volt szó, ez az arcolvasás. Én 2016-ban ismerkedtem meg ezzel a rendszerrel, amit az arab világból, a beduinoktól származtatnak azok a tanárok, akitől én tanultam. És a történet az oda vezethető vissza, hogy abban a közösségben, abban a közegben, azok között, a természeti körülmények között, ahogy a beduinok éltek, nekik nagyon-nagyon fontos volt az, hogy az idegenek, akik odavetődnek, ők vajon mit hordoznak, mit hoznak, hogy le kell velük viselkedni, hogy lehet-e őket befogadni. Magának az arcolvasás művészetének, vagy tudományának, amit álferázának hívnak, 3 ága van. Az egyik az arcolvasás, a másik a nyomok, és a harmadik pedig a genealógia. Hát ők itt nagyon-nagyon tudták azt a rendet, hogyha idegeneket fogadnak be a törzsbe, akkor az milyen változásokat fog hozni a későbbiekben, vagy a generációk életében. És nagyon kellett ismerni a nyomokat, nagyon kellett első ránézésre levenni az idegenekről, hogy vajon az ő részükről mire számíthatnak. Mondhatjuk azt is, hogy ez a tudás az emberiséggel egyidős, hiszen az arcon ott van minden, ami az életutunkon történik, és minden, ami leolvasható róla, az egy mélyebb következtetéshez vezethet. Ugye a rendszerben, amit tanulunk, az, hogy az arcon hol látszik a gondolkodásnak a mikéntje, hogy látszik a gyakorlati életben való jártasságunk, hogyan vagyunk a földi dolgokkal, az ösztönök világával, az érzelmi és a logikai gondolkodásunk, az érzelmi és a logikai életünk, az hogyan van összhangban, vagy kevésbé összhangban egymással. A rendszer az 3 alapvető felosztáson nyugszik, méghozzá az a 3 szint, ami az emberre is jellemző, hogy gondolat, érzés, akarat, vagyis a gondolati rész, a gyakorlati részünk és a földi részünk, ezt a 3-as felosztást tesszük az arcon. A homlokról le tudjuk olvasni azt, hogy hogyan fejlődik valakinek a gondolkodása. Nagyon-nagyon sok finomság van még ebben, mert hogy az emberre alapvetően 9 olyan dolog jellemző, ami a gondolkodás, gondolati folyamatokat leírja. Ez az igazságosság, a tettek, a lelkiismeret, kommunikáció, spiritualitás, a belső látás, az önvalónak a megismerése, a modor, a viselkedésmód, és azok az új gondolatok, amik megszületnek egyénenként. És ha most azt nézzük, hogy mi is az arcolvasás célja, akkor lehet ezt ilyen egyéni módon megfogalmazni, hogy hát teljesen jó nekem azért hogy az életben, hogyha látom az arcokon, hogy neki mik az erősségei, mik a gyengéségei, mi az, amit ő be tud fogadni, mi az, amit nem tud befogadni. Tehát lehet ez egy ilyen egyéni célkitűzés is. De egy sokkal általánosabb és sokkal közösségibb az a hozzáállás, hogy ami az arcokon látszik, az valójában a társadalom változásának a mutatója. Amikor hasonló
nehézségekkel küzd egy társadalom, akkor hasonló vonások fognak megjelenni az arcokon. Amikor megfelelőek az örömforrások, akkor az is látszani fog az arcokon. Ez különösen akkor lehet jól megfigyelni, amikor járjuk a világot, és különböző népcsoportokkal találkozunk, hogy mik azok a vonások, amik jellegzetesen egy-egy területre, vagy egy-egy földrajzi részre jellemzőek. Mert amikor ugyanazok a környezeti körülmények, ugyanazok a nehézségek, hasonló megküzdési stratégiák vannak, akkor hasonló vonások fognak megjelenni. Az én életemben az arcolvasás tudománya nekem abban segít nagyon-nagyon sokat, hogy akik hozzám fordulnak különböző egészségi problémáikkal, betegségükkel, állapotukkal, ugye minden ilyen változásnak, vagy egy fizikai testi tünetnek a megjelenéséhez hozzájárul az előzményekben valamilyen érzelmi fordulat, valami olyan szokás, szabály, ragaszkodás, hitrendszer, sok-sok minden, ami nyomot hagy, és ha ez nagyon intenzív, és az illető nem tud ebben harmóniát találni az életében, akkor előbb-utóbb lesznek fizikai tünetei. És ami az arcokon látszik, az azt mutatja meg, hogy mi volt az az út, ami őt oda vezette, hogy most ilyen-olyan nehézségei, betegségei, elváltozásai legyenek. Maga az a folyamat, ahogy az arcolvasás menete történik, az igazából egy olyan összefüggésrendszernek a felismerése, hogy a gyakorlati életben való túlélésünk, mert hogy minden a túlélésről szól, az egész arc a túlélésről szól, azt mutatja meg, hogy az illető hogy jutott el élve a mai napig. Neki ehhez milyen eszközei vannak, ezt ő hogy csinálja, és ugye az, ami a gyakorlati életben való jártasságunk, és a gyakorlati életben való boldogulásunk, az két mozgatórugóból fakad, ember létünkből adódóan. Az egyik a gondolkodásmódunk, a másik pedig a földi ösztönös vágyaink, szükségleteink. Tehát ezért az arcnak a vízszintes felosztása, amiről beszéltem, hogy a szemöldök vonaláig ez a gondolati rész, a szemöldök vonalától a száj felső ajak vonaláig az a gyakorlati rész, az alsó rész, az állkapocs, az pedig a földi dolgoknak a területe. És ugye ez a két alapvető tétel van az ember létünk folyamán, a gyakorlatban való megnyilvánulásunkat illetően, hogy hogyan gondolkodunk, és mik azok a földi szükségleteink, vágyaink, amit ki kell elégíteni. Azt is mondhatjuk, hogy ami az arcon látszik, az két összetevőből fakad, az, hogy milyen gondolati mintáink vannak, hogyan gondolkodunk a szellemiekben, milyen folyamataink vannak, milyen a belsőképi világunk, milyen a hitrendszerünk, mennyire hallgatunk az intuícióinkra, hogyan vagyunk a kommunikációval, a többiekkel való kapcsolattartásban, tehát ugye ez a gondolati terület. A középső terület az arcnak a gyakorlati rész, ugye itt vannak az érzékszerveink. Hát itt minden olyan, ami a szemhez kapcsolódik, az a világlátás, mennyire nyitott, tág látókörű egy személy, mennyire nyitott a szeme, milyen méretű mondjuk az írisze, minél kisebb egy írisz, annál inkább visszahúzódó az illető, annál kevésbé közlékeny abban a tekintetben, hogy mi az, ami az ő belső világában zajlik. Egy nagy íriszű ember, az mint egy kisgyerek, ami a szívén, az a száján. Tehát, hogy ő nem titkolózik, nem tart vissza információt magával kapcsolatban. A szemhez visszatérve nagyon fontos például a szemszín.
a világos szemű embereknek általában elmondhatjuk azt, hogy az életben, a világlátásban, a túlélésben való gyakorlati kivitelezésben egyfajta önállóság, individualizmus van jelen. Nem jelenti azt, hogy nem tud csoportban működni, de nem feltétlenül szükséges ahhoz, hogy ő jó döntéseket hozzon, vagy az életben jól tudjon boldogulni, hogy feltétlenül legyenek körülötte olyanok, akik a döntéseiben megerősítik, vagy támogatják. Tehát, hogy van egyfajta önállósága. Hát talán ez az individualista kifejezés, ez attól függ, ugye, hogy milyen kontextusból nézzük. Lehet ez egy negatív, de lehet egy pozitív is. Hát ez mindig az előítélet nélküliséget is jelenti egy arcolvasásnál, tehát nincsenek standardek, hogy milyennek kell lenni egy arcnak, nincs olyan összehasonlítási alap, hogy ez jó, ez meg rossz. Az emberi életút során minden megoldás, ami a túléléshez segített, az jó, hiszen életben vagyunk. És ez ott van, ott hagyja a nyomokat az arcon. Nyomokat. Tehát, hogy a nyomokat olvassuk, és vonunk le bizonyos következtetéseket. Ugye, amit mondtam, hogy nekem ez miben segít, hogy ott vannak azok a szokások, szabályok, normák, amik mentén az életünk szerveződik, és ugye amikor a szabályrendszerünk összeütközésbe kerül a többiek szabályrendszerével, na akkor vannak a kapcsolati témákból fakadó konfliktusaink, és egyébként én ezt így fogalmaztam, hogy az összes problémánk forrása a kapcsolati rendszerünkből fakad, mert hogy ott élünk meg drámai élethelyzeteket. És ez leginkább abból adódik, hogy egyrészt máshogy látjuk a tényeket, más fogalmakat kapcsolunk hozzá, másrészt meg mások a szabályrendszereink. És amikor a szabályrendszerek ütköznek, akkor nehézségek vannak a kapcsolódásban. És mivel a túlélésünk alapja az, hogy hogyan tudok együttműködni a többiekkel, ezért aztán az összes ilyen nehézség, amit már túlzásba viszünk, vagy túlintenzív, vagy megoldhatatlan, az előbb-utóbb elvezet a testi, fizikai változásokhoz is. A fülhöz kapcsolódóan ott például le tudjuk olvasni azt, hogy az illető mire figyel, milyen magasan van a fül az arcon. A homlokhoz, a gondolatisághoz közel, vagy inkább a gyakorlati zónához közel. Ha valakinek egy kicsit magasabban van a füle, hát ugye ott a figyelem, mire fog figyelni? Ő arra fog inkább befogadóvá válni, vagy azt fogja inkább befogadni, ami egyfajta gondolatiság, szellemiség, sokszor akár a saját gondolatainak a folyamatába hogyan illeszkedik a másik mondani valója. Az a típusú hallgatás, ahol a fül egy kicsit lejjebb van, és ide a gyakorlati, meg a földi zóna felé esik, hát ott mondhatjuk azt, hogy az ilyen földi dolgok, mint a pletykák, vagy az élvezetek, tehát hogy ő azzal inkább befogadó. Ez azért lényeges, mert ha van valami tétje annak, hogy milyen lesz a kommunikációnk, fontos-e nekem az a kapcsolat, fontos-e fenntartani ezt a kapcsolatot, vagy mondjuk az ember a családtagjait szeretné érteni, hogy mi történik bennük. Miért van az, hogy már mint a falrahány borsó mondom, de hát ez minden nem megy át. És akkor, hogy az ember megnézi a fület, itt egy kicsit ki van laposodva, ott egy kicsit hátra van súnyva, egészen lent van, én meg ilyen magas röptű gondolatokat szeretnék vele megosztani, hát tényleg, hát meg se fog hallani. Tehát, hogy mi lesz az a kapcsolódási mód, ahogy el tudom érni az illetőt. Vagy mondjuk a két szemöldök közötti távolság, azt ugye annak a mutatója, hogy mennyire fontos az illető számára a pontosság, a részletesség, az információk aprólékossága.
Ugye, amikor valamit nagyon szeretnénk tudni, és úgy jól odafigyelünk, akkor így elkezdjük ráncolni. Tehát amikor az izom mozog, akkor ott máshogy nőnek a szőrszálak. Tehát mondjuk egy olyan szemöldökű embernél, akinek jól össze vannak nőve, itt ilyen bozontos a szemöldöke, őt nem fogom tudni untatni a részletekkel, mert a harmadik perc után ott hagy a fenébe. Tehát ő neki az összkép kell, a vége, az, hogy neki ez mire lesz jó, és akkor arról beszéljek. De egy olyan ember, akinek mondjuk távolabb ülnek a szemöldökei egymástól, ott lehet, hogy az utolsó morzsáig el kell magyarázni mindent, és hogyha látom a szemöldökén, hogy igen, neki erre szüksége van, akkor nem fog fölháborodni, hogy mit kötözködik velem. Mert ő nem a kötözködéséből, az ő túléléséhez, az ő életben maradásához ez egy fontos attribútum volt, hogy neki a részletek fontosak. Az állkapocs vonala az olyan, mint egy idővonal. Ott le lehet olvasni a gyerekkori történéseket. Ugye addig, míg a csont az izommozgások következtében változni tud, amíg az ember fiatal, tehát ugye a csontosodásban nem fejeződik, akkor az összes olyan nehézség, frusztráció, amikor a gyerek veszíti itt az állkapcsát, az nyomot fog hagyni az állkapocs vonalán, és arról le lehet olvasni, hogy hány éves korban milyen történések voltak. És ugye ezek a meghatározó időszakok az életünkben, a gyerekkori évek, azok megadják azt a mintát is, hogy majd én hogyan fogom az életemet szervezni, mik lesznek azok a fontosságok, mik lesznek azok a szabályok, hogyan állok egyáltalán a világban, mit tanultam, mit hallottam, mit láttam. Tehát, hogy ezek a történések vannak ott az állkapocs vonalán. Van illetve 3 fontos szabály van az arcolvasás gyakorlása során. Az első és legfontosabb az, hogy nem ítélkezünk. Tehát nincs olyan, hogy jó vagy rossz. Nincs olyan, hogy ez szép vagy csúnya. Minden ember arca az egyedi és különleges, és az látszik rajta, ahogy ő a túléléséhez szükséges eszközeit, az életben maradását megvalósította. A következő szabály az, hogy ugye ezt a tudást, hogy mit hol találunk az arcon, ez egy rendszer, ezt sok száz éve empirikus tudás használják, tehát az, hogy most a biztonságot, azt miért itt keressük, és miért nem mondjuk az ár közepén, ezt úgy én nem kérdőjeleztem meg, hogy mert az én tapasztalatom is ennek a tudásnak a birtokában az, hogy igen, a biztonságzóna az itt van, és ha ott történik valami, akkor az illetőnek a biztonsággal kapcsolatos kérdések fontos téma az életében. Tehát, hogy van ez a fogad a tudás, tehát, hogy mi hol van az arcon, hát ezt megtanuljuk. Van most már rövidebb vagy hosszabb prezentáció, tananyag hozzá, tehát ugye ez már szépen leírható, tanulható. Mondjuk ez a része, ez inkább ilyen lexikális tudás, hogy mi hol van. Az már nem lexikális tudás, hogy oké, ez a fogadd a tudást, de hogy lesz ez a sajátom? Tehát csak azért, mert mondták, és egyébként ez szerintem majdnem minden tudományterületre igaz, hogy azért, mert ezt így mondták, az akkor válik igazán élővé bennem, hogyha nekem abból lesz bizonyosságom. Tehát megtanultam az alaptanfolyami anyagot, és akkor elkezdtem nézegetni az arcon, hogy akkor ez most mit jelent. És akkor ennek az volt a mellékhatása, különösen a 3-as metró vonalán, hogy időnként elfelejtettem a megfelelő megállónál leszállni. Mert hogy belefeledkeztem így az arcokba, persze az ember azt is megtanulja így az arcolvasás tanfolyamokon, hogy azért nem bámulunk így meretten a másik emberre, validegenekre, hanem egy pillantással fölmérem, hogy mit láttam, elkezdek rajta gondolkodni, és ha még így vannak bennem kérdések, vagy ilyen pontosítások, akkor megint egy picit így ránézek. De hogy ez ugye nem ez így, hogy most meretten figyelem, de nagyon-nagyon érdekes megállapításokat lehet tenni az arcokról.
amikor én kezdtem ezt tanulni, az hát ugye 2016-ban én úgy voltam vele, hogy ez olyan mennyiségű és olyan bonyolultság és olyan rendszer, amit én egészen biztosan nem fogok tudni. Tehát ugye ez nagyon sok és nagyon átláthatatlan. Aztán, ahogy megszoktam, és így részleteiben mindig egy-egy kis mennyiséget megfigyeltem, magamévá tettem. Tehát én úgy tanultam, hogy akkor most ma vagy egy hétig az orrokat fogom nézni, és akkor milyen a diplomatikus orr, milyen a harcos orrtípus, tehát hogy akkor ezek hogy látszanak az arcokon. Akkor utána jött az, hogy akkor is nézzük a fülön, hol van az, amikor a szavakra, melyik az a rész, ahol a szavak fontosak, melyik az a rész, ahol inkább a hangok fontosak, tehát hogy ez pontosan mit jelent. És akkor voltak ilyen nagyon, hát számomra bizonyosságot adó helyzetek, például a reggeli szokásos buszjáratunkon mindig jön egy házas pár, a férfi mindig tehát úgy ülnek le, hogy a férfinak a balján van a feleség. És a felesége az onnan a végállomástól a másik végállomásáig beszél. De mindent is. És ezen az oldalon a férfinak a füle az olyan tök lapos. Tehát, hogy se egy barázda, se egy hurok, semmi olyan, ami úgy alkalmas lenne arra, hogy befogná a hangokat. Tehát, hogy ezt így szépen így kilapította, tehát ami onnan jön balról, az úgy el is megy. És ugye ilyen apróságok, hogy vajon miért ilyen egy fül, vagy miért lesz egy kicsit elálló, vagy miért ott vannak rajta ilyen kis kinövések, vagy kis... Furcsa ezt így elgondolni, hogy igazából az arcunkon gyakorlatilag a vérkeringés, tehát ugye a vérben hordozott hormonok és vegyi anyagok lesznek azok, amik adnak majd valami kétféle szint vagy árnyalatot, de alapvetően ami változtatja az arc vonásokat, az a bőr alatti izommozgás. És ugyanúgy, ahogy a bodybuilding teremben, hogyha bizonyos izomcsoportokat sokszor mozgatunk, akkor az ott fejlettebb lesz. Amit meg nem mozgatunk, az kevésbé lesz fejlett. Tehát mondjuk, amikor ugye az orcának ez a két terület, ez az életörömnek a mutatója, amikor valaki sokat mosolyog, akkor magasan lesz az orcája, szép fényes lesz. Amikor meg valaki nagyon szomorú, nagyon rossz kedvű, vagy nincs sok öröm az életében, akkor ez ugye elkezd megereszkedni, kicsit laposabb lesz. Tehát, hogy ez is egy mutató abban, hogy is van ő jelen az életében. Tehát, hogy azon kívül, hogy mellékhatásként ugye elfelejtek időnként leszállni a metróról, még egy, illetve két, hát inkább azt mondanám, hogy a legfőbb dolog, ami megérkezett az életembe ezzel a tudással együtt, az a tisztelet és az a fajta hozzáállás, hogy milyen életút kell ahhoz, hogy egy arc az ilyenné váljon. És hogy minél többet látok az arcon, vagy minél többet tudok leolvasni róla, annál inkább csendben maradok, visszafogom magam, és befogom a számat, mert hogy talán ez a legjobb szó rá, hogy a tisztelet. Hogy még azok az arcvonások, vagy az a szemforma, ami mondjuk, ha jelzőkkel lehet illetni, akkor esetleg egy olyan világlátás, ami másoknak árthat, vagy másokat hátrányos helyzetbe hoz, hogy az is egy túlélési forma, és valami kialakította. Ugye mi úgy kezdjük az arcolvasás tanulását, hogy megtanuljuk az alapformákat, hogy
hogy érkezik egy újszülött, egy csecsemő a világba, hogy milyen a szemformája, milyen a szemöldöke, ugye a szemöldök az a döntéshozatal folyamatára ad felvilágosítást, hogy egy pici gyerek világlátásából, vagy formáiból hogyan alakul majd egy felnőtt embernek az arca, az ugye a környezeti hatások és a saját megélésének az eredménye. És mivel ez ahányan vagyunk annyiféle, ezért nem is lehet olyan határozott kijelentéseket tenni, hogy mi jó, meg mi rossz. Tehát ő valahogy eljutott oda, ahol most tart az életébe, ezekkel az arcvonásokkal rendelkezik. Ezeket az arcvonásokat az alakította ki, hogy ő milyen hozott anyagból, hogyan tudta a túlélését megszervezni, és ami ennek a tudásnak a birtokában egy segítség az eligazodásban, hogy akkor én hogy tudok vele kapcsolódni. Lehet, hogy az lesz a vége, hogy vele inkább nem. Tehát amennyire csak lehet, őt inkább elkerülöm. Vagy fenntartásokkal leszek azokkal kapcsolatban, amit mond. Vagy felkészülök arra, hogy mire számíthatok tőle. Ugye ez azért egy empirikus tapasztalati tudás, mert ahogy ezt a tudást használták, az abszolút a túlélésükről szólt. Tehát, hogy ott nem lehetett tévedni abban a tekintetben, hogy az, aki oda kerül, vagy abba a csoportba érkezik külső idegen, ott mire számíthatnak tőle. Hát itt is én azt gondolom, hogy ha ilyen értő szemmel tudunk az arcokra nézni, akkor sokkal több lesz a megértés, sokkal több lesz az a csatorna, hogy hogyan tudok a másikkal kapcsolatot teremteni, és ebben a kapcsolódási folyamatban én hogyan nem veszem magamra, vagy nem veszem sértésnek az ő megnyilvánulásait. Mert ha nem tudom, nem látom a miértjeit az ő viselkedésének vagy reakciójának, akkor ugye az én szabályaimat is sértheti, vagy nem egyezhet vele, és akkor nekem nehézségeim lesznek, vagy magamra veszem, akkor én fogok megsértődni, és számos probléma forrása lehet az, hogy igazából a kommunikáció csúszik el azon, hogy nem tudjuk jól fölvenni a kapcsolódást, vagy a kapcsolatot egymással. Tehát ugye a 3 szabálynál tartottunk, hogy fogadd a tudást, kételkedj, tehát kezd el tesztelni, és utána ez legyen egy saját, tehát úgy saját tudás, hogy megérkezik nem csak így a könyvekből, hanem így azt tudom mondani, hogy így a szívembe. És akkor így ezt nehéz már aztán kikapcsolni, persze, de hogy tényleg az én életemben az az eredmény, hogy sokkal gördülékenyebb az a kapcsolódás, amit a körülöttem lévő emberekkel meg tudok tenni, mert talán egy kicsit jobban értem, vagy felismerem a miérteket, ami mondjuk az én szabályrendszereimmel, vagy az én normáimmal nem mindig egyezik. Ez persze nem jelenti azt, hogy minden áron és mindenkivel kell kapcsolódni, de van egy olyan eszköz, egy eszköztár, amivel megkönnyítem a saját életem. És van egy nagyon-nagyon fontos része ennek az egésznek, ez pedig az önismeret. Méghozzá az önismeretnek az a része, hogy amikor reggel belenézek a tükörbe, és akkor ott látok kis sötétséget, ott megjelent egy vonal, ez ott tegnap még nem volt ott, most ez itt hogy néz ki, ez melyik a terület, mi jár a fejedben, mind gondolkodsz, mi okoz nehézséget, miért pont ott van egy pattanás, ahol éppen kijött. Hát, hogy ezek az arcok tanulmányozásán keresztül
sokkal közelebb kerültem ahhoz, ami bennem zajlik folyamat. Mármint, hogy így a megéléseket, vagy az értéseket tekintve. Hogy hogyan változtam én azáltal, hogy egyre többet értek, látok a körülöttem lévő emberek megnyilvánulásaiból. Magának egyébként az álferázának a célja az a társadalom megértése. Társadalom változásainak a megértése. Ugye mondta ezt a 9 pontot a homlokon. Mindig a társadalmi változások úgy kezdődtek, hogy az emberek kicsiny csoportjainál, vagy egyes embereknél megjelentek új gondolatok. És ezeket az új gondolatokat a többiekkel valahogy meg kellett osztani. Tehát kellett hozzá kommunikáció. Kellettek hozzá olyan tettek, olyan cselekedetek, amik aztán a gyakorlatban ezt elkezdték tudni megvalósítani. Nem volt mindegy, hogy ezek a tettek vagy cselekedetek milyen módon. Tehát mi volt az a modor, mi volt az a viselkedésmód, amivel ezt el lehetett érni. Mennyire voltak ezek az új gondolatok összhangban az igazsággal, vagy az igazságossággal. Hogy volt ez az illető lelkiismeretével összeegyeztethető. Hát ezek a pontok, amik ugye a gondolkodásunkat jellemzik, ezek szépen ott vannak a homlokunkon, ezt lehet olvasni, vannak köztük összefüggések, vannak távolságok, hogy mi határozza meg mondjuk egy embernek a gondolkodásmódját. Beszéltünk itt délelőtt a hitrendszerről, meg a hitvilágról, hogy mennyire különböznek, vagy miért vannak azok a helyzetek, amikor megkérdőjelezés nélkül elfogad valaki valamilyen hitrendszer. Tehát, hogy ez is ott van a homlokon, az elemző vonalaknak a minősége, miensége, és hogy az a legmagasabb tartománya az emberlétnek, ami a gondolatok, a szellemiség szintje, az hogyan van kapcsolatban az összes többi mással. Ugye van egy olyan állapot, amikor lehet látni a vakhitnek a dudorát itt a homlokon, ott egy teljes megkérdőjelezés nélküli hitrendszere lesz az illetőnek, arról lehet tudni, hogy totálisan, teljesen fölösleges azt a fajta hitrendszert bármilyen módon is megpróbálni megváltoztatni, mert ő nem tartott. Meg se fogja hallani, el se jut hozzá az, ami esetleg ennek a megkérdőjelezése. Miért alakult így? Azért alakult így, mert neki ez a túlélése. Tehát, hogy nem véletlenül lesznek azok a vonások. Miben tud hozzájárulni az ember jólétéhez ez a tudás? Hát az én jólétemben annyiban járul hozzá, hogy egyrészt magamat jobban látom, ismerem, fölkerekek, és Andrea van nem ennyi emberek közé. Jobb, ha távolságot tartasz. És hát abban is, ahhoz is hozzájárul, hogy amikor csak ilyen rövid idejű kapcsolódások vannak mondjuk a patikába egy 5 perc, 10 perc egy emberrel, és éppen teljesen kihozta valami a sodrából, hogy tudjam azt, hogy ez nem nekem szól. És hogy mi lehet az, ami kihozta a sodrából, és mik azok a szavak, mondatok, hogyan kell azt mondani, mit kell mondani, hogy mégiscsak elfogadható legyen ez a pár perces kapcsolódás mindkettőnk számára. Hát, hogy így a mindennapi életet, vagy a hétköznapi életemet könnyíti meg, és hát azon kívül pedig egy csoda minden arc. Tehát tényleg, amikor így belefeledkezek a metrón az arcok tanulmányozásába,
akkor hát volt már olyan, hogy nem egy, hanem vagy 5 megállóval mentem tovább, mint kellett volna, de hát ez legyen a legkevesebb mellékhatás. Úgyhogy hát én ennyit szerettem volna erről mondani nektek. Vannak egyébként ilyen gyakorlóestek, vagy vannak olyan alkalmak, amikor erről hosszabb előadások is vannak. 2-3 arcolvasó tanár van most, akik így ebbe az iskolába mi így ezt tanultuk. És hát én biztatok mindenkit arra, hogy ebbe egy kicsit mélyüljön el, akár így az interneten felelhető ismeretek kapcsán, vagy akár tanfolyamokon, de hát ezt rátok bízom. Köszönöm szépen!